magamnak bátorságot veszek, s régi szokás szerint poharat emelek. Köszöntöm sok vérrel megszentelt hazánkat, legyen áldott te drága hon, Istentől megállva. Hisz Mátrának bérceim, büszke koszorúján, a Balaton partján, a Dunatisza táján, örökön örökké, szép magyar szó zengje, népének szívében magyar vérbe zsengje. Véres, borús a munkánk nem írajdanak, szerelem virágai mindig viruljanak. Legyen áldott a föld, melynek járjuk korát, legyen áldott a föld, melynek isszuk korát. Hisz voltunk is, jövőnk is magyar földben székel, minden magyar tudja, hogy ez milyen szép hely. Ha volt hazánknak sok nehéz órája, osztozzunk mindjárt nehéz fájdalmában. S jöttek a fellegek, el is mentek megint, borulra derült az igazság szerint. De ne túlsúly szép hazánk, nem hagyunk el téged, hűséges fiaid voltunk, s vagyunk neked. De van még világ, van még az avaros réten, van még napfény, van még fent a magyar égen. Mert haza az első, s felni nem szabad, hazánkért tűnítem most fogalom. Sőt, kik együtt vagyunk jó kedvű társaság, így aki mindenki végső cseppír poharán, s még vissza, magába mondom, adjul a viszont jövőt, a magyar hazára. És a gyönyörű ifjú pára, éljen az ifjú pára! Aki szereti a húskeves csillagésztával. Igen, gondoltam, köszönjük szépen. Most az a kedves vendégem el fel a kezét, aki szereti a bambuliást. Mert az nem lesz, csak kérdeztem. Hát, kedves vendégek, merjenek belőle, de ne csak úgy keveset, ne szenvedjenek, hiány érezzék a bőséget. Levesület árban, kottban van, jó értse. Vállalott húszból megdolgoztunk érte. Egy baj van ezzel az egészen, aki eddig húszolta, haszolta és a készülják hallogatja. Ha rendeszem ezt a nála, mert rá forról itt a tűz. Én meg azt hallottam, hogy Balázs barátom, meg már egy óvban is tűz. Hát a kedves felégek, ebben a lezőzőt húzzál a söcsika. Én megkívánok hozzá nagyon jó névákat.